Popeye a tengerész. Magyar hangok. Vizi György, Kofler Gizi, Faragó András. Popeye az elnök jelölt. Spenót Pál. És ne felejtsétek el, emberek, amikor ma elmentek elnököt választani, minden szavazat, amit rám adtok le, ingyen fagyit ér az összes lurkónak. Emberek, erre szavazzatok rám, és vegyetek egy ingyen szivart. Párt. Nagyobb belefántott minden állatkertünkbe. Ó, te jó ég! A szavazásnál se feledkezzetek meg öreg cimborátokról, barátaim. Mindenki, aki rám szavaz, újabb ingyen szivart kap tőlem, az ám barátaim. Csőt, mi több? Két dobos penótot kaptok minden szavazatért, hogy lássátok, kivel van dolgotok. És íme a legújabb lemezem. Ez tényleg magáért beszél. Te viszok csaló, ellopod a szavazóimat, he? Popeye és Bluto fej-fej mellett haladnak. Holtversenyben vannak. Oliva Olali kisasszony, Zöldfalva egyetlen lakosa, azonban még nem szavazott. Az ő szavazata dönti majd el a választást. A döntő szavazat az enyém lesz! Enyém lesz a Fehérház, és rögtön bevezetem a több nejűséget, azt tudti! El az útból, fiacskám! Ne akadályozza a forgalmat! Oliva Olali kisasszony. Kisasszony, lekötelezd, ha engem választod meg elnöknek. Ha egy jóképű elnököt akar, szavazzon rám, szívem! Képtelenség! Hogy mehetnék el szavazni, uraim, amíg fel nem aprítottam a 15 télire? Kérés a számomra, parancs, kedvesem! Ez a szavazat az enyém lesz! Na, most már rám szavaz? Nem is tudom. Még szántani is kell a földeken. Oké, nem gond. Spenót.
szavazóhelyiség. Itt lehet szavazni. Na vonszol be szépen magad is! Popeye! Igen, én! Válasszátok meg Brutót elnöknek. Szavazz Popeye-re!